több mint 10 éve a városban, és már nem is csak Budapesten, hanem különböző vidéki településeken és a budapesti agglomerációban is. És túlléptünk igazából azon a szerepen, hogy egy közszereti hiba bejelentő felület vagyunk, megpróbálunk aktívan részt venni a város életének formálásában, a város közlekedésének formálásában. Néha belepróbálnak minket passzírozni egy ilyen szerepbe, hogy ha járókelő nevünk, akkor mi biztos gyalogos érdekvédelmi szervezet vagyunk, de alapvetően mi a racionális közlekedési módválasztás mellett állunk ki. Úgyhogy az Európai Mobilitási Hét és az autómentes hétvége is tök jól kapcsolódik ehhez. Két olyan programmal készültünk, amiben egyrészt egy kerekasztal beszélgetés során próbálunk választ adni arra, hogy mennyire akadálymentes jelenleg a városunk, ki milyen közlekedési módot választ és azt miért teszi, akár racionális, akár érzelmi okokból kifolyólag, illetve a beszélgetést követően lesz egy sétánk is, ahol szintén az akadálymentesítés lesz a fókuszban. Különböző sérülékeny csoportok szemszögéből próbáljuk bemutatni azt, hogy milyen is a városban közlekedni, és lehet, hogy a belváros ideálisnak tűnik, de azért itt is van mit tenni a mindennapokban. És akkor szeretném gyorsan bemutatni a kerekasztal résztvevőit. Szerintem akkor haladjunk balról jobbra. Vitézi Dávid a bal szélen, aki a Budapesti Közlekedési Központ alapító vezérigazgatója, a BFK vezérigazgatója is volt, illetve legutóbb államtitkár, közlekedési szakember. Veres Luca, a Járókelő Közhasznú Egyesület urbanista munkatársa. Mit is mondhatnék róla? Most már hosszú évek óta velünk van, ő fogja a sétát vezetni. Ivicsics Borbála, a Budapesti Közlekedési Központ akadálymentesítési szakreferense, Irmai Krisztián a Lime közösségi roller megosztó szolgáltatás vezetője, illetve Balogh Samu, aki a főpolgármesteri kabinet vezetője, és amit meg kell említenem, hogy az egészséges utcák koncepció, amit a járókelő most már 2019 óta képvisel, annak a Budapestre átültetésében Samu még a járókelő csapatának részeként nagy szerepet vállalt, illetve Berecki Ákos ül mellettem, mint mikromobilitási szakértő, és a mai nap második moderátora. Úgyhogy szerintem csapjunk is bele a lecsóba, mert kevés időnk van, és sok kérdésünk. Jó, igen, de kifejezetten szeretnénk kérni, hogy próbáljátok meg röviden válaszolni. Nem azért, hogy kiszúrjunk veletek, hogy nem mondhatjátok el, amit gondoltok, hanem hogy minél több kérdésre jusson lehetőség. De az a tervünk, hogy a végén, az utolsó 20 percben a közönségből is lehet kérdezni. Úgyhogy mindenki gondolja át, hogy mire kíváncsi. Én azt szeretném kérni, hogy ne kérdésekbe foglalt állításokat hallgassunk meg, majd próbáljunk hozzá viszonyulni, hanem valódi kérdésekbe gondolkozzatok. Ezt köszönjük előre is. És akkor elkezdem a két bemelegítő kérdést rögtön össze is vonom. Az egyik, hogy általában milyen közlekedési módokat használva utaztok a városban, tehát mik a leggyakoribbak, illetve külön a gyalogásról szeretnénk kérdezni, hogy amikor gyalogoltok, sétáltok a városban, akkor vannak-e olyan jó élmények, amiket így megemlítenétek, hogy tudom én, hallom a madárcsi csergést, tehát hogy van-e valami, ami akár afelé billent, hogy gyalogosan tegyetek meg egy hosszabb távot? Vannak-e ilyen élmények? Köszönöm szépen, és én is üdvözlök mindenkit. Az első kérdésre válaszolva, én azt hiszem a legtöbb esetben közösségi közlekedéssel közlekedem. Én az átmeneti zónában lakom, tehát nem a belvárosban, de nem is az ilyen nagyon távoli külvárosokban, onnan általában villamossal és metróval érkezem be. A munkahelyem az viszonylag központi helyen van, a Deák térben, onnan nagyon sokszor közlekedem bubival, de egyébként van jogosítványom, de ezt a hétköznapok során meg a városban szinte soha, vagy nagyon kevés kivétellel használom. Gyalogosként kicsit másképp értelmeztem a kérdést, mi az, ami, amikor ülök valami fejlődésnek vagy ilyesmi, nagyon emberi, de amikor nem kell sokat várni az ebránál. Tehát amikor azt érzi az ember, hogy a lámpaprogram úgy van kitalálva, hogy gondoltak a gyalogosokra, és nem egy ilyen szivatás azt, hogy átjussunk egy több zsülipen, nekem ez szokott egy ilyen kis pici piros pont lenni.
Köszönöm szépen én is a meghívást. Az első kérdésre válaszolva, ugye nem kell zsákmacskát árulnom, én főleg elektromos rollerrel közlekedem, azon kívül pedig tömegközlekedéssel. Ezt a két módot szeretem egyébként egybefonni, ugye a mikromobilitás értelmében szeretem ezt. Az előző beszélgetésben volt egy példa, az a kerekes székes példa, hogy az embernek tudnia kell, hogy mire készül, és éppen ezért is próbálom én is a rollert erőltetni a napokban, még akkor is, hogyha nem kényelmes, legalább akkor is tudom, hogy mivel szembesülnek ugye a felhasználóink is. A sétálásra összpontosítva én csak annyit tudnék kiemelni, hogy a friss levegő manapság az már nagyon ritka, és én nagyon meg tudok örülni, hogyha valahol tényleg sétálás közben érzem a friss levegőt, és ez főleg ugye ilyen Margit-szigeten vagy a rakparton sétálva lehet jobban érzékelni. Sziasztok! Én leggyakrabban szintén közösségi közlekedéssel közlekedem, de néha autóval is, és én is szeretek így sétálni. Van, hogy szerencsére közel lakom a munkahelyhez, és akkor egy ilyen jó hosszú félórás séta alatt érek haza, és a testmozgás, amit szeretek a sétálásban, illetve szerintem gyönyörű Budapest, az építészeti értékeit szeretem. Sziasztok, én is köszöntök mindenkit, és én általában én is tömegközlekedek, én ilyen komfortbringás vagyok, amikor jó az idő, és tehát hogy nincsen semmilyen zavaró időjárás tényező, nem esik, süt a nap, nem fúj a szél nagyon zavaró tud lenni. Akkor szoktam bringával járni, ez körülbelül így április és október között van, amúgy általában tömegközlekedek, mert pont egy ilyen 35-40 percre van a munkahelyem, ami pont elég arra, hogy így lelkileg fölkészüljek arra, hogy aznap dolgozni fogok, szóval ez egy ilyen bemelegítő időszak, illetve amit nagyon szeretek a városban, hogyha mondjuk gyalog járok, nagyon szeretek új kerületekben, új utcákban járni, és ott felfedezni ilyen esetleg foghítelkeket, vagy közösségi kerteket, ahol főleg olyanokat, ahol mondjuk a helyi közösség építette ki azt a közösségi teret, és ők is használják, mert szerintem ez egy tök jó példája annak, hogy hogyan lehet aktívan alakítani a saját városodat. Most jó? Igen. Üdvözlök mindenkit! Én főleg, sőt nem csak főleg, hanem szinte kizárólag közösségi közlekedem Budapesten, autóm nincs is. És pedig a gyaloglást vagy a sétálást illeti, ott egy pozitív meg egy negatívat hagy mondjak, ami hirtelen eszembe jutott. Pozitív az nekem, ami mindig egy pozitív élmény, az az elmúlt 15 évben vagy 13 évben egyre jobban megjelenő újra az zebrásítás a Budapest belvárosának, amit még kezdtünk talán a Deák téren, Asztóriánál, néhány helyszínen, most legutóbb a Blaulizza téren, vagy a Nyugatinál látszik ez. Szerintem ez egy nagyon pozitív dolog. Még mindig van mit tenni, mondjuk az Asztóriánál, még mindig vannak hiányzó zebrák bőven. Tehát ebben szerintem fontos, hogy lépjen továbbra is a város előre, de ez egy nagyon fontos pozitívum. És amikor az ember először szembesül azzal, hogy nem kell lemenni egy aluljáróba, az olyan, mintha ez mindig is így lett volna. Ami a negatív, én is egy belvárostól kintebbi helyen lakom, de Budán a hegyvidéken, és annak ellenére, hogy nem egy családi házas övezet, az ingatlanok többsége társasházi beépítésű, nem csak az én utcámban, hanem a környék összes utcájában nincsen járda. Tehát itt nem, hogy az akadálymentesítés szempontjai nem teljesülnek, hanem gyalogosként folyamatosan egy alárendelt szerepben a mindenféle SUV-k között oldalazva kell közlekedni. Tehát én mindig ennek az első és utolsó 10 percét az elindulásnak és a hazajutásnak utálom gyalogosként a legjobban. Tehát szerintem az, hogy a Budapest járda nélküli utcáinak a gyalogos közlekedésével többet foglalkozzunk, ezek jelentően kerületi utcák nyilván, ez szerintem egy fontos kérdés, és a közösségi közlekedés versenyképességével nagyon is összefügg. És szerintem ez egy jó átvezetés. Igen, tehát hogy a város mennyire tekinthető akadálymentesnek. Igen, és itt alapvetően Borihoz szólna a kérdés, de ahogy hallom, azért itt nagyon sokféle szempont meg tapasztalás ebben megjelenik, hogy mit tekinthető optimális szintnek egy városi akadálymentesítésben, illetve szerinted ezt az optimális szintet mikorra fogjuk elérni? Hát, mikorra fogjuk elérni, ezt csak azt tudom mondani, hogy remélem minél hamarabb. De alapvetően azt gondolom, hogy nagyon jó irányba halad a közösségi közlekedés akadálymentesítése, a buszok minden 100%-os alacsonypadlósak, és egyébként folyamatosan így megújulnak,
korszerűsödnek. Ugye most már az M3-as metró is akadálymentesen elérhető a liftek által. Hát sajnos a többi metró akadálymentesítése ugyanolyan nagy beruházás, mint a most volt az 3-as metróé. És még így szerintem, amit a Dávidhoz kapcsolódóan mondanék, hogy a gyaloglás, a gyalogjárdáknak az akadálymentesítése még egy fontos feladat, mert nem mindenhol van süllyesztett szegély, vagy éppen az utak állapota nem megfelelő, úgyhogy, de szerintem jó irányba halad minden. Samu, ezt azért tőled is megkérdeznénk, hogy... Hát nyilván rengeteg minden tennivaló marad még, és ez egy hatalmas út. Én azt gondolom, hogy részben rákapcsolódva arra, amit a Bori mondott, hogy az elmúlt időszakban egy szintlépés van. Tehát sok olyan fejlesztés, ami akár korábban indult el, akár még a Dávidnak az időszakában, sok szempontból most érnek össze. Tehát ami egy ilyen szigetüzemként működött, például az, hogy a alacsonypalós buszoknak a száma az most már 100%, ez az egész 3-as metró beruházás gyakorlatilag összeköti az egész várost. Csak most egy konkrét ilyen utazási láncot kiemeljek, hamarosan elkészül a határúti metró aluljárónak is az akadálymentesítése, új zebrák lesznek, hogy gyakorlatilag az összes olyan busz, amik a határútra érkezik, az már akadálymentes. Az elmúlt években indultak az alacsonypadlós villamosok, a 42-es meg az 50-es villamoson. Ezek az emberek mind most már akadálymentesen tudnak felszállni a 3-as metróra, ahol gyakorlatilag a teljes vonalon akadálymentesen át tudnak szállni, nem mindenre, hiszen például a 2-es metróra nem, de azoknak a járatoknak a száma a 1-es villamos, 4-es, 6-os, az összes buszjárat, ami metszi a 3-as metrót, gyakorlatilag elérhetővé teszi a város egészét. Tehát, hogy nyilván rengeteg van még előttünk, és én ezt sokkal kevésbé, mint hétköznapi ember kevésbé is tapasztalom, meg is tudom felmérni, de én azt látom, most van egy olyan szintlépés, ahol összeértek ezek a korábbi fejlesztések. Szabad közösségi közlekedésből is tudom még egyet hozzátenni, szerintem gyakran beszélünk róla ilyen általános közlekedéspolitikai szempontból, de a legnagyobb akadálymentesítési adósság ma talán a kötött pályás hálózatunkon az a hévek állapota. Tehát ahhoz képest, hogy milyen szerepet visznek a budapesti közlekedésbe, hogy milyen utasforgalmat bonyolítanak le, mekkora lakótelepeket szolgálnak ki, akár Békásmegyeren, akár Csepelen, akár Cinkotán, ahhoz képest az az állapot, hogy sem a peronok, sem a járművek nem akadálymentesek a héven egyáltalán. Ez most már, hogy a 3-as metró akadálymentesítése megtörtént. Valóban a buszpark, a villamospark egy jelentős részének még a korábban kiírt tenderek opcióinak lehívásával, a trollibuszpark jelentős részének az akadálymentesítése megtörténik. És a 2-es metró meg a Kisföld alatti olyan, hogy jó lenne, ha akadálymentes lenne, de azért a felszíni hálózat nagyjából helyettesíti. A hévek esetében nem ez a helyzet, tehát mondjuk a csepeli hévet az nehéz kikerülni felszíni akadálymentes járművekkel. Tehát a hévek akadálymentesítése, vagy a hévek teljes körű felújítása az nem csak azért fontos, mert amúgy is fontos a mai állapotuk miatt, hanem szerintem az egy akadálymentesítési projekt is. Én akkor meg kicsit beszélnék a közterületekről is, nem a közlekedésről, mert arról szerintem keveset beszéltünk, hogy azok mennyire akadálymentesek, és akkor még egyszer promóznám a sétát, hogyha van kedvetek, akkor 17:30-kor indul majd onnan egy séta, ahol az 5. kerületet eljárjuk be, és nézzük meg, hogy a közterek azok mennyire akadálymentesek, vagy mennyire nem akadálymentesek. És igazából szerintem jól mutatja azt, hogy amikor készültem a sétára, akkor nagyon sok képet kerestem, például Fortepárról, és vannak olyan képek, 50-60-70 évvel ezelőtt készült képek, amikor ugye már elkezdődött az autónak az autós forgalomnak ez a hatalmas dominálása a városban, a belvárosban is, és még nagyon sok olyan terület van, ami ugyanúgy néz ki, mint 50-60-70 éve volt, tehát hogy még mindig sok helyen úgy vannak az utcák kialakítva, hogy minimális a járda, minimális a gyalogos forgalom számára kialakított terület, és maximálisan az van, tehát maximálisan pedig az autós motorizált forgalom számára fenntartott terület van kialakítva, és ezért szerintem ez nagyon fontos része a városnak, hogy próbáljunk minél szélesebb járdákat kialakítani, és minél több területet adni a gyalogos forgalomnak, mert hogyha nem vonzó és nem kényelmes alternatíva ez a közlekedési mód, akkor nem ezt fogjuk választani, de szerintem ez szervesen összefügg az akadálymentesítéssel. Nekem van még ehhez egy belemenős visszakérdezésem. Én a Hűvösvölgy felől jöttem, és jött velem szembe a KAF villamos Hűvösvölgybe, ami nagyon örömteli, hiszen ez egy alacsony padlós, akadálymentesen használható villamos, de
saját szememmel ugye nem láttam, de azért eléggé tele volt vele a sajtó, hogy viszont a megállók, azok nem lettek akadálymentesek. Az a kérdés, hogy ez igaz-e, illetve van-e valami ígéret vagy vállalás ezzel kapcsolatban, hogy ez mikor változik? Muszáj akkor erre egy bővített mondatban válaszolni, hogy mi a háttere. Ugye még a korábbi villamos rendeléseknél ezt a főváros, a BKK vállalta a támogatási szerződésből, és hol fog ezeket a villamosokat közlekedtetni. Ez az 50-es villamos, illetve az 56-os villamosokat jelentette, de Dávid valószínűleg erről többet tud mesélni, hiszen még az ő idejében születtek ezek a döntések, hogyha nem tévedek. De nem voltak téves döntés, nincs ezzel semmi baj. Az a helyzet, hogy az évek teltek, a villamosok itt voltak, és a fővárosnak az ismert okokból, ami most nem mennék bele mélyebben, ha nincsen külön igény rá, de elfogyott a pénze, és nem tudta megvalósítani azokat az egyébként megtervezett, teljes körű, minden szempontból 100%-os projekteket, ami az összes megállót akadálymentesítette, stb. Viszont ez a határidő ez kötött minket, és ha nem teljesítjük azt, hogy közlekedjenek a villamosok, akkor vissza kellett volna fizetniük a villamosoknak a támogatási összegét. Úgyhogy ebben a helyzetben a főváros, ez a tipikus ilyen szegény ember esete, amikor azt kell választani, hogy melyik újra harapod le. Azt tudtuk vállalni, hogy elvégzünk minden olyan fejlesztés, ami ahhoz szükséges, a kafok effektíve közlekedjenek. Ezek is milliárdos fejlesztések voltak, ez jellemzően érintette az árambetáplálást, kitérők átépítést, tehát gyakorlatilag egy minimál csomag, ami ahhoz szükséges, hogy fizikailag az a KAF, ami kicsit más műszaki paraméterekkel rendelkezik, mert nagyobb az áramfogyasztása, meg nagyobb a tengelyterhelése, tudjon közlekedni az 50-es és az 56-os villamosokon. Nem volt pénz viszont megcsinálni a teljes programot. Ez egy teljesen tudott állapot volt, és egy teljesen, hogy is mondjam, nyilvánvalóan nem egy tökéletes helyzet. Ugyanez valósult meg az 50-es villamoson. Nyilván önmagában a kapfok az már nagy előrelépés, még hogyha nincs is hozzá színbe emelve az összes megálló, mert nem kell fellépcsőzni a hannoveri villamosoknak a tetejére, ami egy ilyen híresen ebből a szempontból nagyon barátságtalan jármű, de az 56-os villamos esetében lett ebből egy nagyobb ügy, hogy hát igen, készen állnak a tervek, meg lehetne csinálni az egészet, ha nem lenne az a nagymértékű forrás elvonás, ami sújtja a fővárosnak, ezt meg is tehetnénk. Bízom benne, hogy uniós forrásokból meg lehet majd csinálni ezeket a teljes körű akadálymentesítéseket is. Valakinek még ehhez a témához, akkor továbbugrunk, és rákérdezünk a közlekedés biztonságra. Jól látom, ugye? Igen. Tehát ugye a főváros nemrég elfogadta a közlekedés biztonsági stratégiáját, ami azt mondja, hogy ne halljon meg senki, és ne sérüljön meg senki súlyosan közlekedési balesetben Budapest útjain. Ennek a céldátuma azonban 2050, ha minden igaz. Az a kérdésünk, hogy mit gondoltok erről, reálisnak tartjátok-e ezt az időtávot, vagy korainak vagy messzinek tartjátok, illetve milyen intézkedéseket tudtok elképzelni, hogy esetleg ez előrébb kerüljön, és még Máté kiegészíti a kérdést. Igen, tehát hogy azt mondjuk, hogy 2050 az egy ilyen megfoghatatlan szám, de hogyha társítunk hozzá mondjuk egy emberi életet, akkor rögtön plastikusabbá válik, és nem tudok attól elvonatkoztatni, hogy van egy 2 hónapos kisfiunk otthon. Tehát, hogy ha azt szeretnénk, hogy 2050-re érjük el ezt a célt, 27 éves lesz ez a gyerek. Tehát, hogy addig nagyon sok baleset történhet vele. Ezt az ütemet megfelelőnek tartjátok, hogy 2050 a céldátum? Ugye szeretném kiegészíteni ezt, én is hallottam erről a stratégiáról, viszont 2030-ig szeretnék ezt lefelezni, és úgy 2050-ig ugye teljesen végbe vinni, teljesen lenullázni egészen a baleseteknek a számát. Szerintem fontos kiemelni először azt, hogy hol vannak általában ezek a balesetek, kik okozzák, és általában kijön az, hogy főleg az autós forgalommal összeköthetőek ezek a halálos balesetek. Tehát onnantól, hogy 2050-ig ezt le tudjuk zongorázni teljes mértékben, és teljes mértékig tényleg nullára le lehessen korlátozni ezt a halálos eseteknek a számát, az autós forgalomhoz kell nyúlni először. És ahhoz, hogy az autós forgalomhoz nyúljunk, akkor már a Kresszhez is hozzá kell nyúlni, és hogyha a Kresszhez is hozzá kell nyúlni, akkor hozzá kell nyúlni már a kerékpárhoz, az elektromos rollerhez. Ez egy nagyon komplex téma, gondolom, hogy az a 2050, ez pont ezt is akarja sugallni ezzel, hogy komplex témáról beszélünk, és hogyha tényleg nullára szeretnénk lehozni ezt az egész értéket, és 2030-ig lefelezni, azért addig még bőven szabályozásbeli nehézségeken át kell esni. És erre csak pár évünk van, ha azt nézzük. 2050-től, ha nem változnak a szabályok és megérem, akkortól fog ingyen utazni a BKK-n. Úgyhogy valóban ezek távoli dátumok.
Én szerintem egy ilyen időtáv az valójában ma nem jelent annál többet, kár egy ponton túl komolyan venni. Az egy mai távlatból nézve annyit jelent, hogy folyamatosan csökkennie kell, és valahol a távolban a cél az a nulla elérése. Valójában ez ennyit jelent. Na most ugye szerintem az a kérdés, hogy valójában ezt a csökkentési trendet el tudjuk-e indítani. A Balázs Mór terv eredeti nevén, mai nevén Budapest Mobilitási Terv, ami nem ugyanez a dokumentum, azért összefügg nyilván, az ugye kitűzött egy ilyen 8/10-es arányt a fenntartható közösségi közlekedés plusz kerékpár plusz gyaloglás közlekedési módok részarányára a budapesti helyváltoztatásokba 2030-ra. Ezt a dokumentumot és ezt a számot 2014-ben írtuk le, azóta átesett néhány frissítésen, 2023 van, és valójában semmivel nem kerültünk közelebb ehhez a célhoz, mint 2014-ben voltunk. Nőtt a tömegközlekedés utasszáma, többen kerékpároznak, de többen is autóznak, több mint 300 000-rel lett több autó Budapesten és Pest megyében. És mivel a lakosságszám is nő a központi régióba, még ha Budapesten belül nem is, a torta is nő, tehát önmagában az, hogy nagyobb szelete van belőle a tömegközlekedésnek és a kerékpározásnak, az összképen nem javít. Tehát itt is valójában, amellett, hogy nagyon sok jó dolog történt az elmúlt 10-15 évben, most nem fogom felsorolni mennyi minden beruházás, meg látjuk, hogy a Bubi sikeres és így tovább, de valójában az összkép nem mozdult meg. És a közlekedésbiztonságnál még rosszabb is a helyzet egy kicsit, ott egy romló tendenciát látunk az elmúlt években, országosan is és Budapesten is a közlekedésbiztonság, mind a súlyos sérülések, mind a halálos balesetek terén. Tehát szerintem most arról beszélgetni, hogy 2040-re vagy 50-re kéne elérni a nullát, az is egy érdekes dolog, de lényegtelen. Valójában az a kérdés, hogy a következő pár évben meg tudjuk-e fordítani a trendet, és a dolog pedig azért is függ össze, mert minél többen egyébként nem autóval közlekednek a városban, vagy minél inkább nő az egyébként környezeti, meg egyéb szempontból fenntartható közlekedési módok részaránya, az azt is jelenti, hogy annál biztonságosabbak vagyunk, hiszen nagyságrendekkel van nagyobb biztonságban valaki, aki közösségi közlekedéssel utazik, és nyilván minél nagyobb számban vannak kerékpárosok, annál inkább lehet abban bízni, hogy a számukra rendelkezésre álló infrastruktúra is egyre elválasztottabb és biztonságosabb lesz, és ezt az elvárást megfogalmazni. Azt mondjuk, hogy mit kéne csinálni, ebben a stratégiában benne vannak részletekben szerintem kisebb-nagyobb viták, de az össz missziót tekintve ebben szerintem nagy vita nincsen. A kérdés az, hogy ezek az intézkedések mikor tudnak tényleg meg is történni, és mikor tudnak egy fordulatot hozni abban, hogy a halálos balesetek száma és a súlyos sérültek száma inkább egy növekvő tendenciát mutat. Én ehhez is kicsit más szemszögből szólnék hozzá, mint civil szervezet képviselője, hogy mit tud tenni egy ilyen szituációban szerintem egy civil szervezet. Ugye a Máté említette az elején, hogy a járókelő közterületi hiba bejelentő oldal, de hogy ezen kívül vannak más tevékenységeink is, és például szerintem nagyon fontos, ami összefügg ezzel az érdekképviselet, illetve a lobby tevékenység is. Az érdekképviselet alatt azt értem, hogy szerintem ezen a területen nagyon fontos a szemléletformálás, mert amíg úgy gondolkodunk a közterületekről, az utcákról, hogyha te gyalogosan közlekedsz, akkor kvázi hívatlan vendég vagy egy úttesten, és mindenki számára, hogyha elképzelünk egy átlagos utcát, akkor a járda, úttest az egy nagyon radikálisan elválasztott két elem egymástól. Ameddig erről így gondolkodunk, addig valószínűleg nem fog ez a szám se változni, az emberek szemlélete se fog, tehát hogy az emberek szemlélete se fog változni, ez az érdekképviselet része. A lobby tevékenység pedig, hogyha vannak ilyen stratégiák, vannak ilyen célkitűzések, akkor mi is támogatjuk ezeket a célokat, viszont az tény, hogy stratégiailag én ehhez, vagy mi ehhez kevésbé tudunk hozzátenni, inkább tényleg az embereknek, a lakosságnak kell a szemléletét megváltoztatni, esetleg a megváltoztatni az nem jó szó, mert annak van egy ilyen negatív hatása, inkább kibővíteni és megmutatni alternatívákat arra, hogy az úttest az nem csak autós és motorizált forgalomra használható, hanem az ugyanúgy használható gyalogosan is, hogyha átalakítjuk őket. Engem akadálymentes szempontból a közlekedésbiztonság, a látássérült emberek jutnak eszembe. Több olyan kapcsolódási ponton volt, hogy például a közterülettervezésnél, amikor már egy sétáló utca vagy egy ilyen megosztott utca lett, ahol autós és gyalogos is közlekedik egyszerre, ott mégis valahogy szét kell választani, mert egy látássérült nem biztos, hogy látja vagy hallja, hogyha jön egy autó. És a BKK-nál pedig ez a mobilitási pontoknak a kialakítása is egy nagyon fontos akadálymentes szempontot is érvényesített, hogy rendezettebb lett az utcakép, a rollerek fix parkolókban vannak elhelyezve, és ezáltal
a látássérült emberek nem ütköznek bele, nem esnek el bennük. És például a kerekesszékes vagy a babakocsis emberek is elférnek a gyalogos úton, nincs útba a roller. Igen, az eredeti kérdéshez képest ez egy fontos kiegészítés, hogy a célrendszerben szerepel az, hogy 2030-ig megfelezni. És 2050-ig nullára csökkenteni. Egyébként ez olyan szempontból nem légből kapott, hogy a hasonló uniós szabályozás ugyanezeket a céldátumokat tűzi ki. És jellemzően az ilyen típusú folyamatokban ezek nem lineáris folyamatok, tehát az utolsó néhány százaléknak az elérése általában hasonló időtartalma mérhető, mint előtte akár a maradéknak, tehát hogy ezek nem lineáris folyamatok. És amikor 2014-ben mondjuk elfogadta a főváros az akkori BMT-t a nagyon ambiciózus célkitűzéseivel, akkor az a 2030-as tűnt nagyjából hasonlóan távolinak, még hogyha 40-50, tehát van egy 10 éves különbség, de hát hogy ez a távoli horizont az inkább a célkitűzés. Úgyhogy szerintem ez egy jól megválasztott célkitűzés, mert kellően ambiciózus, de nem teljesen irreális, és azt gondolom, hogy van sok olyan fejlesztés, ami ezt szolgálja. Például rengeteg új zebra. Ugye egy kerületi szinten is a kerületi önkormányzatok nagyon tevékenyek ebben, de a fővárosi szinten azok a kiemelt csomópontok, amik például most olyan napokban a nyugati téri zebráknak az átadása jelent, a védett kerékpársávok megjelenése, például a Váci úton volt az első ilyen hosszabb szakasz, de azt gondolom, hogy ez egy nagyon érdekes vita is, és egy nagyon fontos eredmény. Kis promó, jövő pénteken lesz a rakparton egy szakmai beszélgetés arról, hogy mi a vélemény ezekkel az új megoldásoknak a megjelenésével kapcsolatban. És amiről nem beszéltünk még, de most szintén egy nagy lépést tesz ebben a főváros, az a sebességmérő és büntető trafipaxoknak a kihelyezése. Hiszen most ezekben a hetekben, hónapokban 45 darab olyan sebességmérő trafipax fog kikerülni, illetve zajlik a kihelyezése, amelyek már közvetlenül automatikusan küldik ezeket az értékeket a rendőrségnek, akik pedig büntetni fog ezzel. Fontos tudni, hogy ebben az önkormányzatok nem tudnak önállóan eljárni, a rendőrségre vagyunk utalva, nem tudunk mi büntetni, és az ebből befolyó összegek is egyébként a központi költségvetésbe mennek. De most a főváros ebben tesz egy nagy lépés, nyilván ez nem elegendő, de reméljük, hogy már ennek is akár látható eredménye lehet. Igen, itt a közlekedésbiztonságnál nagyon jó, hogy bejött ez a közös használatú térfogalma, amit főként a hölgyek hoztak be. Mit gondoltak az iskola utcák kialakításáról? Ez ugye most egy nyugatról keletre áramló trend, mint oly sok más, és most megjelent a BKK pilot projektjeként is több fővárosi helyszínen, illetve, ha jól tudom, akkor Józsefvárosban is ezen kísérleteznek, illetve volt szerencsém most pénteken Bécsben járni egy tanulmánykiránduláson, ahol élőben is láttam azt, hogy milyen is egy jól működő iskola utca, hogy egyetértettek-e ezeknek az utcáknak a kialakításával, egyáltalán, hogy milyen gondolatotok van a témában, mennyire szabad mondjuk az autóforgalomtól mentesíteni ezeket az utcákat, és Bori, hozzád intézem elsősorban. Nekem az előző beszélgetésből ragadt meg, hogy a kolléganőm mondta, hogy a gyereket elengedni iskolába egyedül, és így minden idősebb korosztály így meséli, hogy hát ő már óvodásként is egyedül ment az óvodába, és szerintem ez az, ami a legjobb ezekben az iskola utcákban, hogyha nincsen autós közlekedés a környékükön, hogy a gyerekek biztonságosan tudnak eljutni az iskolába egyedül. Igen, ehhez csatlakozva hogy konkrétan a forgalomcsillapításnak a gyerekekre is több pozitív hatása van, hogy el tudnak ők is jutni biztonságosan, illetve az, hogy a légszennyezés is jobb valószínűleg azon a területen, és ami meg nagyon fontos szerintem, ugyanúgy behoznám itt a szemléletformálás szempontot, hogyha az iskola környezete úgy van kialakítva, hogy sokkal biztonságosabban lehet ott közlekedni, az egész terület egészségesebb, élhetőbb, akkor a gyerekeknek már viszonylag korai korban az a kép alakul ki a fejükben, hogy amúgy a városban ilyenek is lehetnének az utcák, és akkor nagyobb eséllyel van az, hogy hosszú távon ők is ezeket a gondolatokat, ezeket a várostervezési szempontokat viszik végig, és lehet, hogy nekik ez lesz már a normális, hogy az iskola körül így van kialakítva az utca. Itt szerintem nem csak a közterület kialakításról van szó, nyilván egyetértek azzal, hogy kísérletezünk ezzel, de ugye alapvetően
hogy olyan kaotikussá válik az iskolák környezete reggel és délután, amikor a szülők megjelennek autóval a gyerekért, vagy hozzák az iskolába, hogy ezen a helyzeten próbálnak ezekkel a forgalomtechnikai intézkedésekkel változtatni. Budapest is tele van olyan iskolákkal, ahol 3 sornyi terepjáró áll reggel 7:45-kor, és még a busz se tud járni. Én is kerültem már ilyen dugóba bele az Istványi úton, ott az osztrák iskolánál párszor. Tehát ez nyilván nem egy fenntartható állapot, és szerintem közterületi beavatkozások is kellenek, de itt a legnagyobb feladat az a szülők felé valamiféle szemléletformálás lenne abban, hogy igenis a tömegközlekedés van annyira bőven van annyira biztonságos Budapesten, hétköznap reggel 8-kor, végképp, de amúgy is, hogy el lehet engedni a gyereket. Ebben van szerintem egy ilyen egyre erősödő aggodalom a társadalomban, aminek nem feltétlenül racionális alapjai vannak. Nyilván van egy eléggé eltávolodó társadalom, meg a rossz hírek mindig felnagyítódnak a social media világába, meg ki tudja milyen oka van, kéne ezt kutatni. A lényeg az az, hogy én egyre többször találkozom azzal, hogy olyan szülők, akik egyébként maguk is néha megközlekednek, mégis a gyereket féltik ettől, és az autós iskolába szállításban hisznek. Itt megjelenik még egy szempont is, amit most én egy külföldi munkámban szembesültem, hogy milyen erős összefüggése van ezzel, az, hogy nyilván nagyobb gyerekeknél van egy aggodalom a szülőkben, hogy tényleg eljut az iskolába, és nem azért, mert valami külső ok megakadályozza ebben, hanem a gyerek maga esetleg más elfoglaltságot talál. És ebben van olyan nagyváros, amelyik az iskolarendszerrel együttműködve valamiféle digitális alapon egy visszajelzést épít be abba, hogy a szülő tudja, hogy a gyerek beért az iskolába, és ez önmagában bír egy ösztönzéssel abba, hogy akkor egyedül engedje, akár kerékpárral, akár tömegközlekedéssel bejutni. Tehát szerintem az iskola kérdés fontos, elég veszélyes közlekedési helyzetek tudnak létrejönni iskolák körül minden nap, de önmagában nem csak közterület átrendezési kérdés ez, hanem szervezési, pszichológiai, tudatformálási, szemléletformálási kérdés is. Nyilván, hiszen most pont elkezdtünk egy ilyen pilotban, mi ezt nagyon támogatjuk. A BKK-nak a kezdeményezése most egy 4. és 17. kerületi helyszínen, ugye van is már ilyen pilot. Ugye a konkrét számok, a felezés meg a nullára csökkentés mellett egy ilyen szlogenszerű célunk az egész közlekedés biztonsága, ami nagyon kapcsolódik ide, hogy ne úgy kelljen reggel elbúcsóznunk a szeretteinktől, hogy vigyázz magadra, hanem hogy érezd jól magad. Ezt Brüsszelben hallottam egy kollégától, szerintem nagyon erőteljesen mutatja, hogy miről is van szó. Viszont egy koncern azzal kapcsolatban, hogy nálunk ez mennyire lehet sikeres, vagy csak egy szempontként dobom be. A Barcelonában voltunk, és ilyen tapasztalatokat néztünk, hogy nagyon fontos különbség az, hogy Barcelonában kvázi körzetes iskolák vannak. Tehát aki abba az iskolába viszi reggel a gyerekét, az annak az iskolának a néhány 100 méteres körzetében lakik kb. És Magyarországon ez nincs így. Nagyon erős társadalmi szerzett jog az iskolaválasztás, és ez nyilván nem messze nyúló okai vannak az oktatási rendszer problémái miatt, de hogy ez egy nagyon, ez valószínűleg nehézé teszi a helyzetet mondjuk egy olyan városhoz képest, ahol ez egy adottság, hogy az emberek tényleg ott laknak az iskolák környékén, mert Budapesten sokszor nagyon nincs így, nagyon messziről hozzák be a gyerekeket az iskolába. Egy gyors megjegyzést én is hozzátennék. Ugye beszéltünk itt az iskola utcákról, de amit igazából így mikromobilitás és Lime oldalról is hozzá tudnék tenni, hogy fontos, azok inkább a sétáló utcák, vagy az ilyen elszeparált utcáknak a pont ez lenne a kérdés, akkor inkább vissza is adom. Akkor rögtön veled kezdem ezt a kérdést. Egyébként ez egy olyan téma, amit most kinyitottunk, hogy az egész hátralevő időt el tudnánk vele tölteni, de továbbugrunk egy kicsit. Dávidnak volt nemrég egy interjúban egy olyan válasza, hogy általános sétáló utca hiány van, ezt most szó szerint idézem. Az a kérdésem, hogy mit gondoltok erről? Budapesten szükség van egy nagyságrendi ugrásra ebben vagy sem, illetve külön Krisztiánnal kezdeném, hogy most egy csomó sétáló utcás övezetben, ha minden igaz, ezek a megosztott mikromobilitási eszközök azt hiszem, hogy nullára vannak korlátozva a sebesség, tehát be lehet velük menni oda, de gyakorlatilag csak tolni tudod, vagy a saját erőddel hajtani. Az a kérdésem, hogy látjátok ezt? Esetleg ugye fölmerül, hogy lehetne az a 0 km/h mondjuk 5 km/h, tehát egy gyalogos sebesség, hiszen akkor nincsen sebességkülönbség a különböző mozgások között. Úgyhogy ez a kérdésem, tehát a kérdés felé különösen a rollerrel is, de a többiek felé, hogy kell-e sétáló utca léptékváltás Budapesten, és ha igen, akkor hogyan?
akkor jó is, hogy belekezdtem már az előbb. A sétáló utcáknak a jelentősége sokkal többet mutat annál, mint hogy most csak lezárjuk az autók elől, vagy éppen elzárjuk a forgalmat. Tehát igen, most jelenleg már ki vannak alakítva olyan zónák Budapesten belül, kifejezetten rollerrel behajtani tilos zónák, ami abszolút nullára csökkenti a sebességet. Én ennek pártolója vagyok egyrészt, másrészt viszont ellenzője, tehát az ellenzői oldalt inkább jobban kifejteném. Véleményem szerint, ha valaki behajtana egy ilyen zónába 10 km/h sebességgel, az semmilyen módon sem veszélyesebb, mint hogyha valaki futva vagy gyalogos módon közelíti meg ugyanezt a zónát. Tehát véleményem szerint az ilyen zónákra sokkal inkább szükség van, és én egyébként üdvözlöm azt a 8. kerületi ösztönzött hozzáállást, amit ők tanúsítanak, tehát ők egyre több zónát szeretnének így kialakítani, az autók elől megpróbálják jobban elzárni ezeket a helyeket, és ez sokkal biztonságosabbá is teszi a kerületet. Nem beszélve arról, hogy a gyalogosoknak is sokkal egyszerűbb, és egyébként sokkal fenntarthatóbb is ettől az egész város. Nagyon röviden így a mikromobilitási oldalról én csak ennyit szeretnék hozzátenni. Én azt gondolom, hogy ez egy folyamat, tehát hogy lépésenként kell haladni, és nem feltétlenül egyszerre kell mindent átalakítani sétáló utcába, vagy a sétáló utcába alakítás nem feltétlenül azt jelenti, hogy most akkor rögtön letérkövezünk mindent és egy színbe rakjuk, hanem szintén, hogyha elkezdjük azt, hogy a járdát kibővítjük, és tényleg a minimális területet hagyjuk meg mondjuk az autós közlekedés számára, elveszünk parkolóhelyeket, és esetleg megmutatjuk, hogy a parkolóhelyek helyett milyen alternatívák vannak, amik a gyalogos vagy egyéb az aktív közlekedést szolgálják, tehát hogy a gyalogosok és az aktív közlekedők számára tesszük vonzóvá, meg élhetővé a területeket, akkor kicsit ez egy ilyen öngerjesztő folyamat, tehát hogy ha nem is tiltjuk ki teljesen az autókat, hogyha egyre kevésbé lesz értelme behajtani arra a területre, akkor valószínűleg az embereknek a viselkedése is meg fog változni, és ők se fognak jobban behajtani, vagy többet behajtani arra a területre. Erre egy jó példa, azt hiszem, hogy Oszlóban csinálták azt a belvárosban. Ugye Oszlónak a belvárosa sokkal kisebb, mint Budapestnek, szóval nyilván kisebb léptékben lehetne Budapesten elindulni, de hogy ott csinálták azt, hogy inkább a gyalogos és az aktív gyalogos és a bringás közlekedésre alakították ki az utcákat, és ezáltal technikailag tehát hogy jogilag behajtatnak oda autók, de mivel nem igazán éri meg nekik behajtani, nincsenek is parkolóhelyek, ahol meg tudnak állni, ezért nem igazán használják a területet autósok és motorizált forgalom. Nyilván ugyanazt gondolom, mint amit abban az interjúban elmondtam, és nem értek egyet az előttem szólóval. Szerintem Budapesten ez a fajta óvatoskodás oda vezet, hogy nem történik semmi. Nézzük meg, hogy mi van a 7. kerületben, ahol sikerült ezzel a labirintus logikával, amivel egyébként egyetértek, hogy az átmenő forgalmat az ilyen lakóterületekről tegyük ki. Ez megtörtént 5 éve, 4 éve, nem is tudom, és ott tartunk, hogy a Dob utcán ugyanúgy egy fél méteres járdán kell oldalazni, mert mindig jön egy taxi valami, ami elfoglalja az úttestet. Még mindig a Kazinci utcában 5 autó parkol, és emiatt vagy az úttesten mész, vagy sehol. És nyilván lehet hasonló példákat találni máshol is, vagy mondjuk ha megnézzük, hogy Újlipótvárosban milyen laksűrűség van, milyen lakosság összetétel van, akkor az, hogy ott azon a pici nyúlfartnyi Jászai Maritéri szakaszon kívül igazán gyalogosorientált közterületek nincsenek, ez szerintem nem egy a valós igényeket tükröző közterületi kialakítási rend. Tehát én azt gondolom, hogy persze értem, amit mondasz, hogy ésszel csináljuk, és én sem azt akarom most mondani, amit volt, aki mondott korábban, hogy az egész belváros legyen sétáló viszonthallás. Ez nyilván nem reális, meg nem is lehet ilyet. De szerintem az a fajta óvatoskodás, hogy hát alakítsuk át a forgalmi rendet, aztán majd magától ez megoldódik. Budapesten sajnos egyre több példánk van arra, hogy ez így magától nem fog menni, hanem kell legyen városszervező erő és bizony döntéshozó erő a mögött, hogy ez előre lépjen. Hogy egy példát mondjak, ugye mi megcsináltuk annó a Madács térnek a gyalogosítását és a parkoló helyet, ma a város egyik leghasználtabb és legnyilvánvalóbb köztere működik, amikor egy hülye Audis oda föl nem parkol, akkor ugye ez egy alapvetően autómentes köztérként működik. De mind a mai napig eltelt 9 év, és azon a logikán, amit mondtál, én biztos, hogy arra gondoltam volna, hogy 9-10 év alatt eljutunk oda, hogy a következő madástéri szakasz, ahol azok a kávézók, meg éttermek, meg nem tudom mik vannak, az is megszűnik parkolóként működni, és magától nem történt semmi, hanem ugyanúgy parkoló van. Sőt, most már, csak hogy visszatérjek itt az akadálymentesítési kérdésre, a járda is eltűnt, mert az árkádok alatt éttermek foglalták el. Tehát ma már a Madástéren csak az úttesten az autók között lehet átsétálni a tér egyik feléről a másikra, a BKK székházától egy sarokra, ami nyilván kerületi közterület, de mégiscsak egy nonsens. Tehát én szerintem, amellett, hogy persze jók az alulról jövő kezdeményezések, és be kell vonni a lakókat minden ilyen utca átalakításába,
Szerintem ebben bátrabb várospolitikáról lenne szükség, erről is szólt ez az idézet. Igen, szerintem akkor nem fogalmaztam teljesen egyértelműen, tehát hogy a parkolást, az úttesten való parkolás, pláne ami a járdára fellóg, na én azt teljesen leszedném. Tehát hogy az első indok, ami miatt behajtasz mondjuk arra a területre, hogyha nem átmenő forgalom vagy. Tehát hogyha azt leszedjük, szerintem az már el tud indítani egy részfolyamatot, de amúgy egyetértek veled, mert én is támogatom az ilyen progresszívabb ötleteket, viszont tényleg az én hozzászólásom az inkább a parkolásra vonatkozott, és ezek szerint ezt nem domborítottam ki eléggé, hogy parkolóautók ne legyenek az eleve szűk, keskeny belvárosi utcákban, mert iszonyatosan sok helyet foglalnak el, és többek között nem is akadálymentes emiatt a közlekedés. Részben tovább fűzve a vitát, én azt gondolom, hogy nekem az álláspontom az, hogy a fókusz nem arra érdemes helyezni, hogy nem tudom, 10-zel több sétáló utca legyen, hanem mondjuk 100-zal több egészséges utca. És mi a különbség a kettő között? Egy egészséges utcában nem probléma, hogyha percenként, nem tudom, 2 autó ott elcsalinkál, olyanok, akik ott laknak, vagy egy ilyen nagyon alacsony forgalomban, mert ez abszolút a városi életnek a belejárója lehet. Amikor még a járókelőnél dolgoztam, ugye, és magyarra ültettük ezt az egészséges utcák koncepciót, akkor kinéztünk egy olyan utcát, ami a tökéletes, vagy a legegészségesebb utcának vagy neveztük Budapesten, ez a 9. kerületi Tompa utca volt. Ahol egyébként be lehet jutni autóval, az egy más kérdés, hogy nem lehet végighajtani, mert egyirányosítás miatt ez nem lehet, autóval legalábbis. Rollerrel, biciklivel minden gond nélkül, rengeteg fa van, árnyék van, kávézók vannak, ki lehet ülni. Tehát én azt gondolom, hogy az ilyen típusú mixnek kéne megjelennie nagyobb mértékben Budapesten. Ez nyilván nem zárja ki, hogy legyenek teljesen sétáló utcák is, ami kívánatos abszolút, csak mondjuk ilyen reálpolitikai szempontból én inkább azt az utat választanám, hogy egy nagyságrenddel több egészséges utcáért küzdjünk, mint egy nagyságrenddel kevesebb sétáló utcáért, mert nyilván ezek a társadalmi konfliktusok, stb. Ezek felmorzsolják ezeket a politikai energiákat, és hogy ne csak egy koncepcióról beszéljünk, most éppen a kerületi önkormányzatokkal közösen azon dolgozunk, hogy finanszírozást is tegyünk az egészséges utcák program mögé. Azon a munkán túl, amit a járókelő végzett ebben, illetve végez ebben a főváros is, hogy még mélyebb módon átültette a magyar viszonyok közé az egészséges utcákat, és egy 24 milliárd, nagyjából 24 milliárd forintos pályázati csomagot kívánunk mögé tenni. Itt egy bizonytalanság van, hogy ez ilyen uniós forrásból lenne, szóval az unió és a kormány vitája miatt egyre ez még nem tud elindulni, de bízunk benne, hogy így ki tud lépni a koncepciók világából, és városszerte, nem csak a belvárosban, de egyre több egészséges utcát fogunk majd látni Budapesten. Egyrésztről azzal egyetértek, hogy a sétáló utca kifejezést én hasonlóan használom, tehát mondjuk az, amit Barcelona szuperblokkoknál csinál, ahol a helyi lakók 10 km/h sebességkorlátozás mellett és a kresszmódosítás, kerékpáros utcáknak a kialakításával, ahol a kerékpárosok előnye megvan. Ugye arra utaltam, hogy a Kressz ezt ma nem engedi meg Magyarországon, de egy kresszmódosítási csomag alig 9 éve vár rá, hogy elfogadják, és akkor majd egyszer talán megengedi. Tehát ezzel egyetértek, és én ezt sétáló utcának hívom akkor is, ha lehet, hogy nyilván lehet itt még más szakkifejezéseket is aggatni rá. Amit én még ebbe behoznék ebbe a beszélgetésbe, ha még ezt egy picit ezt a fókuszt lehet nyitni, hogy szerintem a járdákról önmagában sokat beszélünk, de a járdákon jelenlévő akadályozó ilyen közterületi zajról, ugye az angolnak van egy nagyon szép szava erre, a clutter, arról nagyon keveset. Ez egy Prágának, Pozsonynak, és egyébként persze Londonnak, meg sok más városnak nagy programja van arra, hogy kitakarítsa a közterületeinkről a mindenféle belógó reklámtáblákat, ilyen, olyan, amolyan, olyan teraszokat, amik elfoglalják a helyet. Most pont a Madástéri példát az előbb említettem. Szerintem Budapestre nagyon ráférne egy ilyen átfogó program, mert az látszik, hogy az elmúlt években kialakult közterületek egy jelentős része, vagy felújított közterületek is elkezdtek így zavarosabbá válni. Nyilván tele van a város olyan közterületekkel, ahol pedig lényegében lehet, hogy kerekesszékes lehet végigmenni, mert olyan belógó tereptárgyak vannak, amiket alig használ már valaki, csak még 20 évvel ezelőttről ott maradtak, akár reklám, akár kitelepülés, vagy bármi más célból.
Szerintem nagyon fontos lenne erre egy átfogó programot csinálni, mert nagyon sok, és persze az autók is ilyenek, tehát amikor a 8. kerület most leszedi a járdákra fellogó parkoló autókat, ez is valahogy egy ilyenfajta gondolkodásnak a része, és egyet is értek vele. Szerintem ez fontos lenne a gyaloglásról és a sétálásról való beszédbe külön behozni. Na jó, de ha eltűnnek a parkolóhelyek, akkor hova kerülnek az autók? Mekkora dugó van valójában a városban? Mit gondoltak erről? Hogy tényleg annyira drámai a helyzet, mint azt olvassuk a mindennapokban? Vagy azért bírjuk autó nélkül is? Ugye ennek a kérdésnek a megválaszolásához arra lenne szükségünk, hogy napi szinten megbízható adataink legyenek erről, amiben egy hatalmas elmaradás az, amit be kell hoznunk, és ebben azért van nagy fejlődés a BKK, illetve a közútnak az együttműködésében. Ugye az elhangzott korábban, hogy sok százezerrel nőtt az autók száma ugye a központi régióban, azért a forgalmi adatok azt mutatják, és ez egy nagyon fontos, jó tendencia, hogy ez nem egyenesen arányos. Tehát, hogy nem nő azzal az ütemmel az autóforgalomnak a nagysága, mint ahogy az autó darabszáma emelkedik. Ugye ez azt jelenti, hogy attól még, hogy valamilyen gazdasági okból, vagy státusz, vagy bármi szempontból nő az autók száma családokra levetítve, ez nem jár azzal, hogy akkor mindenki autót is fog választani. Ugye valahol a közlekedésnek a megreformálása ez egy ilyen hatalmas és megfoghatatlan dolognak tűnik, de valahol meg éppen azért nagyon kézzelfogható és egyszerű, mert azt a döntést, hogy mivel közlekedek ma, azt minden egyes nap, minden egyes ember eldöntés meghozza, és persze vannak ebben olyan esetek, amikor ez bekorlátozott, és nincsen sok opció, de a legtöbb esetben van. Ezért minden egyes nappal lehet erre hatással lenni. Amiket látunk statisztikák, az ilyen fővárostól független nagy autonavigációs cégeknek az éves jelentései, azok azt mutatják, hogy az elmúlt években néhány százalékponttal kisebb a tolódások mértéke Budapesten, mint 2019-ben. Nyilván 19 óta itt nem volt olyan év, ami egy hagyományos évnek lehetne minősíteni, Covid és mindenféle egyéb miatt. Pont a közúti forgalomban azért azt láttuk, hogy ott viszonylag gyorsan visszapattant, a közösségi közlekedés sokkal tartósabban szenvedte meg a pandémiának az időszakát. És ami még ilyen konkrét keresztmetszetként szoktunk használni, a Dunahidaknak a forgalma, az már budapesti mért hurokdetektoros konkrét számok, ott is egy minimális, de csökkenést látunk. Tehát, hogy az általán ismert statisztikák, amelyek nagyjából általánosnak tekinthetőek, azok emelkedést a dugók esetében nem igazolnak, inkább ennek az ellenkezőjét, és nyilván az, hogy a társadalmi percepció ezzel mennyivel egyezik vagy nem, ott meg rengeteg más olyan tényező van, mint hogy ez egy politikai témává vált, mint hogy erre 100 milliókat, milliárdokat fizetett hirdetésekben költöttek el, amivel nagyon nehéz küzdeni. Én azt látom, hogy a helyzet messze nem olyan drámai, mint ahogy azt gondoljuk. És hogyha most így körülnézünk itt, de tényleg, ha a belvárosban programok vannak, tegnap a Láncid Fesztivál, nem tudtam ott lenni, de általában hatalmas buli volt, az autómentes hétvégének a programjai, jövő héten még lesz a rakparton is, még pénteken is ráhúzunk a hétvégékre. De már a rakpartnyitásoknak a 4 éves története is azt mutatja, hogy van program, van történés, amivel megtöltjük a városnak a tereit, akkor ezt már elfogadják. Tehát én azt gondolom, hogy ez teljesen működik, és inkább vagyok optimista ebben, mint hogy azt sokan mutatják vagy láthatják. Fontos ugye kiemelni már az elején, hogy dugók mindig is voltak, és mindig is lesznek, csak most sokkal hangosabb ennek a visszhangja, mint eddig valaha volt. És ezt tényleg én is érzem, és ezt szerintem mindenki saját bőrén is érzi. Ugye fontos azt is kiemelni, hogy az autók száma megnőtt, tehát ez statisztikailag bizonyított ténylegesen. Az, hogy a forgalom nem nőtt, ugye statisztikai adatokat nem normálisan látunk, tehát hogy nem lehet következtetést levonni belőle. Amiből viszont le lehet vonni következtetést, az az, hogy a probléma a kényelmi autósokkal van, akik ugye elindulnak a városba 10 perces utakról, vagy 15 perces utakra. Ugye én egy dolgot hiányolok így a városnak a részéről, az, hogy nem érezzük így lakosokként azt, hogy mi a status quo, hogy mi az, ami irányba el akar indulni a város, tehát London akar lenni, Helsinki, Oslo akar lenni, ahol ugye megmerték húzni azt, hogy legyen dugódíj. Ugye nyilván ez egy nagyon-nagyon kritikus kérdés, ezt nagyon kevesen merik meghúzni, de ugye ez nagyon fontos definiálni azt, hogy a város mit szeretne elérni. Tehát, hogyha a város azt akarja elérni, hogy kevesebb autó és kisebb forgalom legyen, akkor drasztikus lépéseket kell tenni, aminek egy része ugye egy dugódíj, de hát most politikai szempontból ebben nem menjünk bele. Másrészt
hogy egy ilyen drasztikus megoldásokat választunk most jelen helyzetben, hogy a kerékpárutakat, vagy leválasztunk ugye elforgalmi sávokat és kerékpársávokat alakítunk ki, ez nagyon pozitív, én ennek nagyon örülök. Viszont ugye az autósoknak ugye most ez kicsit így ingerültebbé válik ettől a környezet. Tehát ebből egy politikai kérdést csinálni sajnos nem kellene, de ez történik. Viszont az, hogy a kerékpársávokat kialakítják, az már egy rég eldöntött dolog volt, az már egy 10 évvel ezelőtt, 15 évvel ezelőtt, sőt rendszerváltás óta elkezdett folyamat. Tehát az, hogy most kerékpársávok alakulnak ki, ez nem új. Csak most éppen ezt hangoztatjuk. Tehát én csak annyit akarok még hozzáfűzni így a dugókkal kapcsolatban, hogy az autós forgalmat kell valahogy visszaszorítani, és ez csak drasztikus módon lehet. Igen, egyrésztről arra kicsit öregnek érzem magam ebben a vitában, amikor azt mondjátok, Samu is, hogy ilyen viták, meg ilyen dugókról szóló kommunikáció nem volt, hát a Demszky korszakban, meg a Tarlós korszakban is ugyanilyen viták zajlottak szerintem. Én nekem akár civil közlekedési szóvivőként, akár aztán BKK vezérigazgatóként azért arról azt a beszélgetést, hogy most mekkora a dugó városban, elég sokszor kellett lefolytatni a 2000-es évek első és második évtizedében is. Tehát szerintem ez állandó. Nyilván az, hogy valójában milyen a helyzet, az rengeteg szubjektív megélésen múlik. Szerintem egy picit az erről szóló beszélgetés ma belvárosorientált, és a dugók pedig különböző forgalomtechnikai intézkedések miatt olyan külvárosokban vannak, ahol korábban esetleg nem voltak, és ezért aztán kialakul az a megélés, hogy itt sokkal rosszabb a helyzet, mint volt, még ha esetleg az összmenetidő nem is nőtt drasztikusan. Most látunk egy ilyen helyzetet, és most ezt nem a kritika élével mondom, de ugye a második kerület kitiltotta az átmenő forgalmat egy csomó kis utcából, emiatt a megmaradt Nagykovácsi főúton lényegesen nagyobb dugó van, mint korábban. Kik szívták meg ezt a legjobban? Nem az autósok feltétlenül, mert nekik átalakult a menetidejük más struktúrában, de ugyanannyi időt töltenek el. Viszont a 63-as buszutasai, azok nagyon megszívták, mert még az autóforgalom eddig szétoszlott 3 utcára, most az busszal azonos sávban áll a dugó, és a buszok utasai, a tömegközlekedés járt rosszul. Ugye, bár úgy jártam, mint egy tusványosi felszólaló a román külügyminisztérium, hogy megkaptam előre, hogy ne beszéljek a 100-ről, mert tabu téma, de most ezt megszegem, és szóba hozom, hogy azért az Üllői úton is az én legfőbb kritikám az volt, hogy ott ugye egy buszsáv megszüntetésével pont a reptéri busz meg rövidebb szakaszokon más járatok is háttérbe szorultak, tehát szerintem az, hogy ekkora városban vannak dugók, az elkerülhetetlen, de szerintem minden forgalomtechnikai intézkedésnél az alap kell, hogy legyen, hogy a közösségi közlekedés ebben nem járhat rosszabbul, sőt, hogyha valahol forgalomtechnikai lépéssorozatok révén kvázi a dugó áthelyezésre kerül egy külsőbb városrészbe, mert van ilyen, hogy ez egy tudatos közlekedéspolitika része, akkor nem szabad megfeledkezni a tömegközlekedésről. Én látok ma ilyen tendenciákat, szerintem ez nem helyes, és szerintem a buszsávok kialakítását abban elég nagyokat léptünk előre a belső városrészekben az elmúlt 15 évben, most hogy direkt három városvezetés idejét lefedően fogalmazzak. A legtöbb belső szakaszon így vagy úgy, de valamilyen tömegközlekedés előnyben részesítés van, viszont amint a Hungáriát elhagyjuk, és még inkább, ha a metrók végállomását is elhagyjuk, nagyon nagy hiányok vannak a tömegközlekedés előnyben részesítésében, és nagyon sok olyan hely van, ahol kialakulnak dugók, olyan helyeken, ahol őszintén bevallva soha nem jár senki olyan, aki nem ott lakik, mert egyébként nincs ott semmi azon kívül, hogy óriási elterülő lakónegyedek Pest külvárosaiban, és itt a buszok bizony 20-30 perces menetidő növekményeket is el tudnak szenvedni csúcsidő és csúcsidőn kívüli időszakok között. Szerintem erre kéne figyelni, mert minden olyan dugó emészthetőbb szerintem összközlekedési politikai szempontból, ahol azt tudjuk mondani, hogy a tömegközlekedés nem áll benne. Most gyorsan mindjárt megkapja Bori és Luca a szót még erre a kérdésre. És azt akarom mondani, hogy ez csak egy rossz megfogalmazás, tehát nem tabu ez a kérdés, és pont ha nem hoztad volna föl, akkor én már most fölhoztam volna. Egyébként szerintem műfajában egy icipicit más a Nagykovácsi meg az Üllői, inkább a Nagykovácsit a Budakeszi úttal lehet szerintem párhuzamba hozni, csak hogy... Utcával ott, igen, Budakeszi. Igen, tehát hogy csak mondjuk ott ugye nincs hova, tehát ott nem merül fel ez a menekülő út probléma. Hogy nem, lezártuk 10 éve. Mármint akkor a BKK nem volt ott hatásköre, de Budakeszi önkormányzatával én benne voltam egy nagy munkában. Ugyanez a helyzet volt, és Budakeszin ezeket a menekülő utakat lezárogattuk, és akkor lett a főutcai dugó még nagyobb. Igen, és ez a kérdés, hogy tehát valószínűleg ahogy azt megoldja majd egyszer valaki, a Budakeszi utat, nyilván a Nagykovácsi utat is hasonlóképp kell majd megoldani. Amúgy ez egy tök nagy probléma, és erről már egyáltalán nem beszéltünk, és nem is nagyon fogunk, hogy azért ezek az intelligens navigációk elég rendesen beküldik az autóvezetőket olyan helyekre, olyan lakókörnyezetekben, ahol nem kéne.
hogyha arra az a reakció, hogy ott mit tudom, egy lakópihenővezet lesz, és nem lehet már bemenni, akkor terelődik ez vissza, illetve a másik rossz hatása, hogy ha lehet így szökni, menekülni, akkor ugye a fővárosi közútkezelő nem érzékeli a főúton, hogy ott probléma lenne. Megkérdezed, és azt mondja, hogy nincsen semmi probléma, nincs nagy dugó. Persze, hogy nincs nagy dugó, mert már mindenki a kis utcákat tölti. Tehát ezek nagyon komoly problémák. Ezt most csak megjegyeztem, ebből tényleg nem menjünk bele, mert kb. 5 perc maradt a kérdésekig, hanem kérem, hogy erre dugós kérdésre gondoljátok, válaszoljatok, és ezt a 100-et akkor megbeszélhetjük egyébként, hogy mi ebben a továbblépés. Amúgy is lett volna egy biciklis kérdésünk, de azt akkor mindjárt fölteszem, csak előbb még tiétek a szó. Én csak annyit tennék hozzá, hogy itt a BKK sátorban nálunk volt egy ilyen játék, hogy a Rákóczi út forgalmának vagy keresztmetszetét lehetett újra tervezni a látogatóknak, és ugye a Rákóczi út egy ilyen nagy átmenő forgalmat bonyolít le, és akkor volt egy látogató, aki mondta, hogy jó, de hát elkerülő út nincs, vagy ami van, az még balesetekkel terhelt, az is dugós. Szóval az ilyen irányú gondolkodás is fontos, hogy ugye a Budapesten keresztül menő teher és átmenő forgalmat kell kijebb vezetni. Ez kapcsolódik a kerületi témákhoz. Akkor nagyjából az utolsó kérdés, mielőtt ti kérdezhettek. Ez akkor egy ilyen kerékpározós, bár akartunk rollereset is, na melyik legyen? Ki szeretne rolleres kérdést? Kezeket fel. Bicikliset? Igen. Bicikliset. Oké. Ezt a Párizsit akartuk volna megkérdezni, ugye Párizsban szeptember 1-től... elmondom a kérdést, azért tök mindegy, mit mondtatok. Él a demokrácia. Aki nem tudja, Párizsban a helyi lakók megszavazták, vagy szavazataikkal megtámogatták azt a döntést, hogy szeptember 1-től ugye piaci alapon nem lehet szolgáltatni megosztott rollereket, tehát a saját rollereddel mehetsz, a saját elektromos rollereddel mehetsz, de olyan rollerrel, mint a Lime, olyan nincs, az akkor úgy tudom, hogy meg is szűnt teljesen ez a szolgáltatás. Az lett volna a kérdés, hogy ez mi, hogy mondjam, milyen következtetés vonnánk le ebből magunkra, ez Budapestre nézve, ez kinéz, ez jó döntés, rossz döntés. Ha gondoljátok, ezt egy fél mondattal válaszoljátok meg. A biciklis kérdés az meg még ennél is hosszabb, úgyhogy megpróbálom rövidebben föltenni. Bár még azt is a gyalogosra kiterjeszteném, tehát elhangzott, hogy sok zebra épült, sok kerékpársáv épült, de azért látni kell, hogy ezek valójában évtizedes adósságok. Ez is elhangzott, tehát az, hogy nincs a nyugatinál zebra, az évtizedeken keresztül egy ott élő, mit tudom én, babakocsis vagy kerekesszékesnek minden egyes napját tönkretette, és az, hogy ez megépül, ez nagyon jó, tehát ezt semmiképp sem szeretném húzni a számom, nagyon jó, de arról, hogy ez egy gyalogos, sokat előnyben részesítő dolog lenne, az akkor lenne, ha még valahol máshol is valami nagyon sok minden történt volna. Tehát a túlnyerésről szerintem nincs szó, ami elhangzott, hogy túlnyerik magukat a gyalogosok meg a biciklisek, hiszen ez egy ilyen hiánypótlás. Ez persze nem jelenti azt, hogy nem lehet rosszul megcsinálni valamit. Itt jön be az a kérdés, hogy az Üllői útnak ez a belső szakasza, ahol feltorlódnak a buszok, ez jól van-e megcsinálva, vagy nem? Van-e benne korrekcióra lehetőség, vagy nincs? Van-e rá szándék, vagy nincs? Tényleg parkolósávnak kell felfesteni az utolsó megmaradt helyet, vagy sem? Erről mi a véleményetek? Szeretném, hogyha Dávidnak Samu rövidre fogná, és a többieknek is hagynátok szót, de azért játsszuk le, Samu. Roller, gyalogos, kerékpáros főhálózat, 100 és Üllői út. Jó. Rollerről azt gondolom, hogy Budapest szerintem könnyen eljutott volna egy ilyen helyzetben, hogyha most kicsit így, ha 19-ben nincsen váltás, akkor szerintem nagyon nagy az esély, a roller az Uberhez hasonló utat fog befutni, azzal, hogy nem népszavazás döntött volna róla, hanem a városvezetés. Ehhez képest szerintem egy sokkal jobb hozzáállás, amit igyekeztünk tanúsítani, hogy kezelni ezt a problémát, tehát ne egy ilyen bináris megközelítésben, hogy van teljesen
szabályozatlanul, vagy pedig kitiltjuk, hanem egy szabályozás, mobipontok, együttműködve a cégekkel, egyébként tök sikeres az együttműködés, úgyhogy szerintem ez eljutatott volna ide a helyzet. Én bízom benne, hogy ez a próba, vagy ez a megoldás, hogy ennek egy továbbfejlesztése, majd az kiállja az időnek a próbáját, és fog működni. Azért nem önmagában vagy ilyen egyedi példák, mert ez a nyugati. Tehát a Blaha, a nyugati, korábban volt ugye Asztória, Korvin negyed, Ferenciek tere, még idén meg lesz az Asztóriának a hiányzó a Rákóczi úton, a Kazinci utcánál, ami tényleg egy ilyen szimbolikus történet. Tehát ebben van most azért egy dömping. Tehát ez nehéz lenne tagadni, hogyha ezt kritikaként fogalmaznák meg velünk szemben, hogy ebben van valami tendenciózusság, hát van. Tehát, hogy ebben van egy ilyen nagy sorozatosság. Kerékpáros főhálózatban volt a megküldött kérdésekben, hogy mi a fő szempont, mi a fontosabb minél gyorsabb terjeszkedése a főhálózatnak, akár átmeneti eszközökkel is, vagy ilyen olcsóbb eszközökkel, vagy pedig kevesebbet, de azt nagyon magas minőségben. Én azt gondolom, hogy egyrészt a minél több, viszont tehát olcsón, de komfortfokozat emeléssel, ami korábban nem volt látható Budapesten. Az Üllői Váci az ennek a példája, filléres megoldásokkal. Egyébként ez is csak azért megoldható, mert a budapestiek megszavazták a közösségi költségvetésben, és akkor ez most, bocsánat, a reklámnak a helye. Szeptember 30-ig lehet szavazni a közösségi költségvetésben, itt is látok kint standokat, meg pultokat, úgyhogy szavazatok lehet online, és nagyon fontos, mert ti dönthettek arra, hogy 1 milliárd forintot mire használjunk fel, zárójel bezár. Szóval szerintem fontos az, hogy menjünk előre, minél nagyobb lépésekben. Jó, hát 4 különböző kérdést kaptam. És a 100 esetében én azt gondolom, hogy az kicsi csúsztatás, amikor ezt a kerékpáros és a közösségi közlekedésnek a konfliktusaként írjuk le, amikor nyilvánvalóan a közösségi közlekedés a legdominánsabb résztvevő azon a tengelyen, a metró formájában, a felszín alatt, felújított 3-as metró, teljesen akadálymentesített, stb. Ez viszont nem jelenti azt, hogy nyilván lehet korrigálni lámpaprogramban, konkrét beavatkozásokkal, ha kell, akkor lehet. Szerintem a 100E az nincsen benne most a top 10 legfontosabb közlekedési témájában a budapesti nyilvánosságnak, de egyébként dolgozunk azon, hogy nézzük meg, hol lehet olyan konkrét beavatkozásokat csinálni, amivel nem számoljuk fel a hatalmas előrelépést a kerékpározás szempontjából, de érezhető mértékben lehet akár javítani, korrigálni a 100E kérdésén. Egyébként ebben van ugye egy alternatív terelési útvonal is, ami szinte hasonló menetidőt tud produkálni, és azt gondolom, hogy a legfontosabb, de tényleg amikor az ember 2 órával előbb kimegy egy repülőtérre, rengeteget vár, a repülés is sokáig tart, utána nem a 5 vagy 10 vagy 15 perc kérdése fontos, hanem az, hogy közvetlen beviszik a belvárosba és ott leteszik átszállás nélkül, de ezzel együtt is a kollégák foglalkoznak azzal, mit lehet csinálni. Én főleg csak a párizsi kérdésre szeretnék reflektálni. Ugye van egy nagyon hosszú válaszom, de inkább most a tömört választom. Az nekem az, hogy Párizs igazából nemet mondott a fejlődésre. Ez az egyik rész. A másik pedig az, hogy maga a népszavazásnak a menete is megkérdőjelezhető volt, tehát egyáltalán nem volt reprezentatív. A megjelenési ráta 7% volt, és az is főleg az 50 pluszos korosztályra, tehát ezzel nincs semmi probléma, csak ugye itt is az érződik, mint általánosságban, hogy a negatív hang erősebb volt. És most ennek eredményeként havi rendszerességről beszélünk, milliós nagyságrendű utazásszámokat generált az összes szolgáltató együtt, tehát milliós tételekről beszéltünk, annyi utazást generált egy hónapban Párizs. Tehát ezt most kivették a forgalomból, és most jelen helyzetben 2 opciója van ugye a felhasználónak, vagy tömegközlekedés választ, amire én ugye kevesebb esélyt fogok most látni, vagy visszaül az autóba. Tehát ez egy visszalépés magyarul, egy visszalépési tendencia, amit most Párizs tanúsít ezzel kapcsolatban. Azzal egyet kell értenem, hogy budapesti példa az rendkívül pozitív, tehát hogyha nekünk regionális megbeszéléseink vannak folyamatosan lájmos szinten, akkor mindig feljön az, hogy így kell kezelni a szituációt, ahogy Budapesten kezelték. Ez sajnos, ezt így ki lehet mondani, nem sajnos. Amit Bécsben próbálnak most, az nagyon hasonló, de még mindig nagyon távol áll attól, ami Budapesten van. Amit még itt lehetne módosítani és javítani, az ugye a két szintű önkormányzatiságnak a jobb együttműködése, tehát hogy a főváros tudjon hatni a kerületekre, különben most a szolgáltatói szemmel nézve minden szolgáltatónak egyesével kell minden kerülettel még mindig megállapodnia. Ugye sokkal jobb lenne, hogyha lenne egy rendszer, amit a főváros határozna meg, és akkor ugye a kerületeknek meg ebbe mondjuk úgy, hogy akceptálnia kellene, hogy akkor mit kell csinálni, és hogy mennyiért, és hogy mennyiről le lehet. Mert mindaddig, amíg ez nincs megbeszélve, addig még mindig érezhető lesz a káosz egy kicsit. Igazából elmondták előttem
közlekedési gondolatokat. Egy dolgot tennék hozzá, hogy tök jó lenne, hogyha lennének olyan megosztott járművek, roller vagy bicikli, amit így megváltozott képességekkel is lehetne használni. Mondjuk triciklik, vagy olyan ülős rollerek. Utóban. Ez jó. Én ehhez is kevésbé ilyen stratégiai szemmel szólnék hozzá, mint civil révén. Ehhez van talán a legjobban közöm, vagy ez értek a legjobban, hogy inkább azt nézném, ugye arra a kérdésre reflektálva, mint a Samu is feltett így zárójelbe, hogy inkább legyenek nagyon drága beavatkozások és lassan, vagy inkább olcsóbbak és minél több helyen, mondjuk, hogyha kerékpár infráról beszélünk, és hát erről kicsit kettős a válaszom, de hogy nagy részt inkább azt gondolnám, hogy magamból is kiindulva, meg az ismerőseimből is kiindulva, fontos az, hogy úgy legyen az egész rendszer, de az egész város kialakítva, hogy egy legyen rendszer szinten, tehát hogy hálózati szinten kezelve, és ez válaszol arra, amit az elején az Ákos is kérdezett, hogy nem úgy gondolkodunk a kerékpáros infráról is, hogy egy-egy utcából megcsináljuk, aztán a következő utcában már nem tudsz jobbra fordulni, mert nincsen kialakítva, hanem tényleg hálózati szinten gondolkodunk és rendszer szinten gondolkodunk, illetve az is fontos szerintem, hogy minél feltűnőbben, minél szélesebbek legyenek a sávok, minél biztonságosabban, mert az tudja bevonzani az új közlekedőket, és az tudja motiválni az esetleg addig autóval közlekedőket, hogy hoppá, most fel fogok ülni a bringánra azért, mert biztonságosan van kialakítva, az a sáv elég széles, kellően távol vagyok a motoros forgalomtól, tehát szerintem ez a része elengedhetetlen ahhoz, hogy más kevésbé fenntartható közlekedési eszközöket használókat csábítsunk át bringás közlekedésre. Akkor az Üllői út kapcsán azért reagálnék, tehát a SAZE azáltal, hogy gyors és közvetlen kapcsolatot ad a reptér és a belváros között, körülbelül napi 3000, jobb napokon 5000 taxi utazással lett ettől kevesebb, ahhoz képest, mint ami egyébként a repülőtéri közlekedési megoszlásokból és a repülőtér utasforgalmának növekedéséből eredt volna. Tehát ha most nem lenne SAZE, az körülbelül így néznek ki. Ez nyilván a taxival való versenyképességi, vagy előnyéből, vagy legalábbis versenyképességéből ered. És nyilván minden ilyen reptéri járatnál a kiszámíthatóság nagyon fontos, tehát hogy tudjam azt, hogy bármikor megyek ki, hiszen nem sok esetben nem feltétlenül a város közlekedését ismerem, akkor az abban a menetrendben és olyan ütemben fog jönni. Tehát az, amikor a meghirdetett 7 percenként 25 percig nem jön busz, mert áll a dugóban az Üllői úton, több ilyen eset volt az elmúlt hetekben, az nem felel meg ennek a kritériumnak. És az nagyon jó, hogy ott van a metró, de mint tudjuk jól, az nem megy el a repülőtérre, meg sajnálatos módon a vasút sem, hiszen ez a beruházás el se indult, tehát kötött pálya a reptérre még sok-sok évig nem lesz. Tehát én éppen ezért azt gondolom, hogy nagyon is hibásan látom azt, hogy ez ott meg lett valósítva. Ezzel nem azt mondom, hogy nincs szükség elválasztott kerékpáros infrastruktúrára az Üllői úton, egyébként sosem mondtam ilyet, hogy ne lenne szükség, sőt a BKK maga is dolgozott ezen korábban. De azt gondolom, hogy a keresztmetszet kialakítása az picit elnagyolt és megúszós lett a tekintetben, hogy egy normál forgalmi sáv egyszerűen át lett minősítve, anélkül, hogy a teljes keresztmetszet újrarendezése és végiggondolása megtörtént volna. És ha már csúsztatás, én nem azt mondtam, hogy ez a város 10 legnagyobb közlekedési problémája, tehát ezt cáfolhatott Samu, de ilyet nem állítottam. Én csak azt állítottam, hogy ez itt egy visszalépés történt. Nagyon ritkán történik ilyen, és azért tettem ezt szóvá, mert szerintem a kerékpáros közlekedés fejlesztésének kívánatos célja és kívánatos stratégiai célkitűzése az a közösségi közlekedéssel való szövetségre alapult az elmúlt 10 sok évben Budapesten, és volt egy olyan világos szövetség a közösségi közlekedés és a kerékpáros közlekedés között, hogy egymás rovására ezek nem fejlődnek, és a fenntartható közlekedési módok együtt szeretnének minél nagyobb többségbe keveredni. Ha a dolog elmegy abba az irányba, hogy a közösségi közlekedés és a kerékpáros közlekedés egymással kell, hogy harcoljon a helyért, akkor a közösségi közlekedés prioritása szerintem nehezen megkérdezhető, még akár egy reptéri busz esetében is. Tehát én ettől óvnám a várost, titeket is, de a város egészét, hogy ilyen típusú vitákat generáljunk, és olyan közterületi rendek jöjjenek létre, ahol egyáltalán erről a vitáról beszélgetni kell. És én azért tettem ezt szóval, mert ez egy precedens, amit jó lenne elkerülni a jövőben, és jó lenne itt az Üllői úton korrigálni.
igen, én azzal egyetértek, amit elhangzott Samutól is, hogy biztosan ezt a tiltást ezt nem érdemes Budapestre átvenni, én legalábbis nem értenék vele egyet. Szükség lenne a KRESZ módosításra ez ügyben is, ami rendezné a rollerek jogi státuszát a városi közlekedési szénában, zebra használat, kerékpársáv használat, járda használat és egyéb. Azt a furcsa helyzetet is egyébként kezelve, hogy ugye ma egy fél pohár sör az egyiken elfogadott, a másikon pedig kifejezetten szabálysértés, sőt akár ha baleset történik, bűncselekményi tényállássá is tud változni. Kettő, szerintem az a fajta szabályozás helyes, hogy ilyen virtuális állomásokhoz van kötve ezeknek a letevése és felvétele, és azt gondolom, hogy még a sebességkorlátozásokban van finomítási lehetőség a szabályozásban, hogy még kiterjedtebben legyen az megszab, hogy hol milyen sebességgel lehet ezeket az eszközöket használni. És végezetül ez az ügy is rávilágít arra, ugye a hozzászólásból is hallottuk, hogy egyébként Budapesten a kétszintű önkormányzatiság azért nagyon sok kaotikus helyzetnek a létrehozója. Szerintem a városlakók közül, hogyha kitöltenénk egy olyan tesztre kérnénk az embereket, a budapesti választókat, hogy egy szabadon választott BKK által használt fővárosi kezelésű, de kerületi tulajdonú úton x-eljék be, hogy melyik négyzetmétert ki kezeli és ki felelős a takarításáért és a fenntartásáért, akkor hát nagyon nagy díjak mellett cserében biztos, hogy lenne bárki, aki ezt el tudná találni, és abban sem vagyok biztos, hogy mi, akik ezzel foglalkozunk, sikerre járnánk. A járókelősök valószínűleg megnyernék ezt a versenyt, mert nekik kell a legtöbbet ezzel szembesülni. De én azt gondolom, hogy ezt a témát, én értem, hogy milyen politikai okokból, de mindenki így meg sem meri említeni a mai Budapesten. Szerintem kellene róla beszélni, és kellene azt többet tárgyalnunk ilyen fórumokon, konferenciákon, egyéb helyeken, hogy azokon a kiemelt főútvonalakon, ahol busz jár, ahol tömegközlekedés van, ahol fontos főhálózati szerep van, nem a kertvárosi mellékutcán, mert az nyilván egy teljesen más helyzet, ott a közterületek rendjének, fenntartásának és forgalmi rendjének meghatározásában legyen egy sokkal egyértelműbb és világosabb főváros per BKK felelősség és legalább stratégiai irányszabási mozgástér. Szerintem ez fontos, hogy elhangozik ennek a témának a kapcsán is. Ülőre csak nagyon röviden, hogyha az ilyen ki volt előbb típusúba meg belemegyünk, akkor ugye a kerékpársáv előbb ott volt, mint a buszsáv, hiszen a 2020-ban a Nagykörúttal együtt, meg a Bartók, Baros, stb. Együtt az Üllői úton is csináltunk kerékpársávot, amit éppen azért kellett aztán felszámolni, mert jött a metrópótlás és a buszsáv, aminek a mellékhatásaként élvezhette ezt a 100 és ezt a buszsávot gyakorlatilag. Én nem tartanék attól, vagy legalábbis ameddig van lehetőségünk ezt alakítani, hogy ez egy olyan precedens lesz, ami messze menő következtetéseket mond maga után. Az elmúlt években is látom nagyon jó példákat, ahol a közösségi közlekedés és a kerékpáros közlekedésnek a előnyben részletése együtt történt. Például a Baros utcában, ahol ugye sok szakaszon történt buszsáv létesítése is, és ami egyébként pont az alternatív útvonal is tud lenni az Üllői 100-nek. Kollégák dolgoznak ezen, úgyhogy a lényeg az, hogy szerintem ebben meg lehet találni egy előrelépést a busznak, anélkül, hogy visszalépnénk a kerékpárnak. És egyébként pedig igen, amire utaltál, hogy nagyon bonyolult a rolleres cégeknek, hogy 24 önkormányzattal kell Budapesten szerződniük. Ez ugye annak köszönhető, hogy a rollerek azok nem léteznek a KRESZ szerint, ilyen nincs. És gyakorlatilag egy olyan iszonyat nyakatakert szabályozást kellett létrehoznunk, ami egy ilyen közszeti alapon közelíti meg, amit tényleg csak így lehetett megcsinálni. Összességében azt gondolom, hogy nagyon jó irányban haladnak most a dolgok. Nyilván ez egy sok szereplős, nem csak a fővárosé, mindenféle különböző szereplőjé. Én örülök, hogy itt, hogyha körbenéznek az emberek a színpad körül, akkor is látnak fővárosi, állami, mindenféle közlekedő. Aktív Magyarországot láttam arra, volánbusztam arra. Tehát, hogy van ebben egy nagyon erős szakmai konszenzus, hogy milyen irányba kell menni, és hogyha ezt a politikai vitát néha el is sodorják, az fontos, hogy akár ilyen körben, ha van és közöttünk viták, azokat megbeszélve, de mivel alapvetően szövetségesé vagyunk egymásnak, közösen tudjuk ezt továbbvinni előre. Van bennetek valami, amit még ehhez, vagy bármelyik korábbihoz el akartok mondani? Ha nem, akkor Máténak adom a szót, és a kérdéseket ő levezényli, de nyugodtan lehet még erre röviden válaszolni. Kérdésem, hogy a közönség részéről van-e bármilyen kérdés? A szempont, hogy ne csak egy emberhez szóljon, megfelel ennek a kritériumnak? Nem lesz, köszi. Nekem így mikromobilitás téren lenne az a kérdésem, hogy én
a bubihoz is és rollerekhez is kapcsolódóan különböző német városokban tapasztaltam például azt, hogy ott bárhol le lehet tenni. Én ezt ott egy nagyon erős ilyen mikromobilitási előnynek éltem meg, hogy bárhol megnézem, hogy hol a legközelebbi lerakott bringa vagy roller, és ott fel tudom szedni. Ehhez képest most ugye a mobipontok az egy előrelépés városrendezésileg, és egy fajta azért mégiscsak megkötés. Én ott úgy érzem, hogy ez azért volt lehetséges, mert a gyalogosoknak és bicikliseknek fenntartott területek azok jóval nagyobb részét tették ki az utcaképnek. Ez nem lehetséges, hogy itt tulajdonképpen csak ez a probléma, azért kellett a mobipontokat behozni, és azért csak konkrét helyeken teltem le a bubit, mert amúgy nincs elég hely, ami lehetővé tenni ezt a szabadabb felhasználást. Ez a náci Németország tevékenységének eredménye és a német városok porikbombázásáé, hogy ott alapvetően a városszerkezet nem a háború előtti városszerkezetet, hanem jellemzően olyan mértékű újjáépítés történt szinte minden német városban, hogy az már az autózás és a modern építészeti logikákat lekövető, alapvetően jóval szélesebb közterületi szélességeket tartalmazó városszerkezet eredménye miatt olyan berendezési sávok, védősávok vannak mondjuk Berlinben a járdák és az autók számára rendelkezésre álló területek között, hogy ott bőven elfér egy otthagyott bicikli, otthagyott rollerek, lényegesen nagyobb közterületi hely áll rendelkezésre. Szerintem Budapestnek egy fontos értéke, amit őriznünk kell, hogy velünk nem történt ez meg, és bár nyilván voltak bombázások a Budapesten is, de alapvetően a 19. század végig, sőt néhol még az annál is régebbi közterületi és városszerkezeti szövetünk az megvan, de éppen ezért sokkal kevesebb a helyünk, és sokkal több a közlekedési feszültségünk a történelmi belvárosban. Csak reflektálni szeretnék én is, az irány az nagyon jó, pontosan igazából ez a hátulütője, vagy mondhatni így a háttere az egész történetnek, hogy több hely van ott letenni az eszközöket, viszont meg kell nézni ezt lakossági oldalról is, hogy ott viszont sokkal nagyobb a panaszoknak a száma, és ugyanúgy ott vannak a rosszul parkolt rollerek keresztbe hagyva esetlegesen. Tehát az, hogy nincs megjelölve az, hogy itt kell letenni az eszköz, az egy nagyon nagy hátrány. Teszem azt, vannak virtuális parkolópontok is már itt Budapesten, ahol még nincs felfestve, vagy éppen táblázva. Ugye tegyünk fel 3 személyiséget, nekem egyértelmű, hogy én itt rakom le, a másik személynek meg egyértelmű, hogy a másik sarkon fogja letenni. Tehát, hogyha ez nincs jelölve, akkor ez egy káoszt is tud szülni. És a példa azt mutatja egyébként, hogy a más nagyvárosokban is már inkább jellemző lesz ez a mikromobilitási pontoknak a kialakítása, és itt egy dologra nagyon felhívnám a figyelmet, az az, hogy ennek a sűrűsége nagyon fontos, hogy meglegyen, tehát 50 méterenként célszerű, hogy egy pont legalább létesüljön ahhoz, hogy a felhasználó élmény az ne romoljon, ez egy dolog, a másik pedig az, hogy ezt valószínűleg nem a járdából kell megtenni, hanem a parkolósávokból. És éppen ezért én üdvözlöm azt, amit a 8. kerület csinál, hogy ott parkolókat vesznek el, azért, hogy mikromobilitási pontokat alakítsanak ki. Még a bubi esetében hozni be egy szempontot a kiszámíthatóság, tehát hogy adottnak tekintve, vagy nagyságrendileg adottnak tekintve a bicikliknek a számát, ez egy tök nagy biztonság, hogy tudom, hogy hol vannak ezek a bubi állomások, tudom, hogy hol keressem őket, nem az, hogy munka után akkor elkezdem meg, tehát hogy sokkal nagyobb mértékű felfedezésre van szüksége ahhoz, hogy megtaláljam a legközelebbi, tudom, hogy van 2 állomás a városház a 2 végén, megnézem, hogy melyiknél van szabad bringa és oda megyek, tehát van egy ilyen szempont is. Jó, köszönjük az előző kérdést. Van-e még valakinek a közönségből? Jó napot kívánok, sziasztok! Igen, kérték, hogy ne kijelentéseket tegyünk, hanem kérdéseket, de én mégis kijelentéseket fogok tenni, mert szerintem ezek nagyon fontosak. Ugye itt megemlítettünk kötött pályás vonalakat, 4-es, 6-os, 1-es villamos és a 3-as villamost is, amik elvileg ezek teljesen akadálymentesek. Hát azért van észrevételem. Kezdjük a 4-es 6-osnál, ugye az egy elég nagy forgalom, és például a Borárosnál ott mi nem tudunk felszállni. El kell mennem a Mester utcához, ami oké, arrafele legy, de visszafele emelkedik. És jelenleg tegyük hozzá, elég aktív vagyok, fizikailag bírom, de vannak ismerőseim, akik ezt nem bírják. Ezen el kéne gondolkodni. És minden nyáron hozzányúlnak a 4-es 6-oshoz, vagyis nagyon sok nyáron hozzányúltak. A Mester utca Ferenc körútnál nagyon sokáig tudtam közlekedni. Most viszont, ahogy leszállok a peronra, elmegyek a lámpához,
és ugye ott a sineket közre fogja 2 peron. És ott úgy csinálták meg, hogy magas lett a peronszint, csomó babakocs is megakad. Én fel sem merek menni, hanem kikerülöm a patkát, és hát szabálytalanul megyek át. Itt szerintem érintettek nem lettek bevonva ehhez a felújításhoz. Az 1-es villamos nem mindegyik alacsony padlós, 15 percet kell, hogy várjak rá. És ha ne adj úristen alacsony padlós is jön, sokszor le kell szállni róla, mert mondjuk kocsiszínbe megy, vagy tök mindegy milyen úton. A közvágóhídnál, ahogy leszállok az 1-esről, el akarok menni a buszokhoz, nincsen megoldva úgy, hogy ott, ahogy a gyalogosok mennek, hanem hatalmasat kerülök, hogy eljussak a buszmegállókhoz. 2-es villamos egyáltalán nem alacsony padlós. 3-as villamosnál, a Nagykörösi út határútnál én konkrétan felborultam, mert nem volt egy színben a maga a jármű és a peron. A 4-es 6-os Jászai Mari térnél is gondok vannak. Boráros térnél is kiborultam, mert a busznak a rámpája az meredek volt, és amit szeretnék kiemelni, hogy a sofőröket érzékenyíteni kell, ugyanis nagyon sok problémám akadt ebből, és elolvastam a BKK-nak az üzletszabályzatát, mert erre is felhívták a figyelmemet, amiben az szerepel, hogy kiskorú és magatehetetlen nem utazhat kísérő nélkül. Ez félreértelmezik, én nem magatehetetlen vagyok, ezt kikérem magamnak. Aki oda jut, az nem magatehetetlen. És volt, hogy szakadó esőben ott hagyott a sofőr. És hiába jelentem be, nem érek el megoldást. A trolliknál, hogyha lehajtják a rámpát, van, hogy nem indul a trolli, mert van egy olyan érzékelő, ami azt érzékeli, hogy nyitva van a rámpa. Vonatnál nonsens, hogy be kell jelentenünk 3 nappal előtte, hogy szeretnénk utazni, erre nem is tudok mit mondani, és volt olyan eset, hogy bejelentettem, és nem voltak felkészülve az érkezésemre, valamint nem tudják használni az emelőt. Volt, hogy én mutattam meg a kalauznak, hogy hogyan kell használni. Hiba bejelentésre azt már említettem, hogy sablonszövegeket kapok, szóval fölösleges bejelentenem. Volt olyan, hogy ezt kaptam vissza, hogy eltér az állításom a sofőrétől, és hogy akkor mondtam, hogy a kamerákat nézzék meg, hát akkor éppen nem működtek a kamerák, szóval ilyenekkel én nem tudok mit kezdeni. Bocsánat, hogy közbeszólok, ezek nagyon fontos szempontok. Egyrészt szeretnénk, hogyha a Bori erre tudna reagálni, ha már a BKK-nál ezt a szakterületet képviseli. Másrészt meg pont a séta, amit a járókelő szervez, az arról szól, hogy hogy a belváros sem annyira optimális a közlekedők számára, mint az mi első blikre tűnik, vagy amikor hirtelen egy másik életszituációba kell magunkat képzelni. Úgyhogy most tényleg nem szeretnék ünneprontó lenni, és abszolút egyetértek azzal, amit mondasz, és át is érzem bizonyos szempontból. De hogyha még esetleg van egy kérdésed a végére, ami a többiekhez szól, azt kérlek tedd föl, viszont hogyha nincs, akkor erre a Bori hadd reagáljon. Jó. Viszont a volánbusz az teljes katasztrófa. Szóval oda azt egyáltalán nem tudom igénybe venni. Ennyi. Köszi szépen. Köszi szépen az összes kommentet. Igyekszünk tehát legtöbbet tenni, hogy minél több megálló akadálymentes legyen. És sajnos tudom, hogy nem minden megálló, ahol alacsonypadlós villamos jár, az akadálymentesen megközelíthető. Egy jó hírt tudok mondani, hogy például a Petőfi híd hídfőtereknek a tervezése folyamatban van, és van rá terv, hogy lift lesz a Boráros téren, szóval lehet majd akadálymentesen használni. Minden kommentet vagy panaszbejelentést én igyekszem kezelni, és tényleg címezni akar nekem a panaszokat. Sajnálom, hogy a panaszkezelés nálunk nem mindig a megfelelő módon működik, és én igyekszem, hogy a szolgáltatók is a megfelelő hozzáállást biztosítsák a kerekesszékes vagy más utasok számára is. Jó, köszönjük szépen, és van még egy utolsó kérdésünk a közönség részéről.
Tehát a gyalogos forgalomban tapasztaltam mostanában, tehát a biciklisek, rolleresek úgy használják... Bocsánat, egy kicsit közelebb legyen szíves a mikrofon. Tehát a rolleresek, biciklisek úgy használják a járdát, mint az csak az övék lenne, és a gyalogosként nem vagyok egy kis ember, de én sem érzem magam biztonságban. Tehát ugye biciklisnek alapvetően az útmesten kéne kezdeni haladnia, ott bicikliznek a gyalogosok mellett. A másik, hogy a másik szabály, hogy a zebránál leszállok átolom, tehát 10-ből 9 nem így csinálja, tehát valahogy a tehát ezt a biztonságot valahogy számunk tenni, vagy reklámozni, vagy valamit kellene ebben tenni. Az első azt tudom mondani, hogy alapvetően a biztonságos és jól használható kerékpáros infrastruktúra kell ahhoz, hogy akkor tényleg ott tudjanak biciklizni, ahol kellene. Ebben az Üllői Váci kapcsán vannak jó tapasztalataink, azt látjuk, hogy akár ilyen 80-90%-kal is lecsökkent a járdán kerékpározóknak a száma, ami egy nagyon nagy lépés, és egyetértek azzal, hogy tehát a kerékpáros, gyalogos konfliktusokat is nagyon komolyan kell venni, mert a két legvédtelenebb közlekedési módról van szó, és a gyalogosokat is kell védenünk mindenki mástól. Úgyhogy szerintem ezek a problémák ezek ismertek, és a biztonságos kerékpáros infrastruktúra az, ami leginkább tudja ezt segíteni. Erre amúgy jó példa a Bajcsi-Zsilinszky út, ahol korábban volt egy kerékpárút, az egyik oldalon két irányú, és amikor én 2011-2 körül a buszsáv létesült, ami egyben közös használatú buszkerékpársáv, akkor a forgalomszámlálások ki tudták mutatni, hogy a Deák tértől a nyugati felé haladó kerékpározók azok lementek a buszsába, és addig ők nem a túloldalon, a számukra rossz oldalon a kerékpárúton mentek, hanem a járdán nagyon sokszor. Tehát ez alátámasztja ezt. A rollerre pedig azt hiszem a kresszmódosításban van a kulcs, ami ma már többször elhangzott, hiszen amíg ő maga se tudja, hogy ő micsoda, és nem kapja meg azt a megfelelő védelmet és biztonságot az úttesten, addig akkor tapasztaljuk azt, hogy fölmennek arra a járdára, amit meg amúgy tök másokból elfoglaltunk és lekicsinyítettünk, tehát ez valahol kódolva van. Visszaadom neked a szót, Máté, azt hiszem a végére értünk. Igen, elrepült másfél óra, szóval köszönjük szépen a vendégeinknek, hogy itt voltatok, és műhelyi beszélgetést folytattunk a budapesti közlekedésről. Két szolgálati közleményem lenne. Egyrészt, hogy a járókelő szervezésében fél 6-kor indul innen a sarki étterem elől az akadálymentes sétánk. Itt főként az 5. kerület felújított részeit, főbb közlekedési csomópontokat fogjuk bejárni, és különböző szempontok alapján megvizsgálni. Illetve szerdán 6 órakor a Városházán Bécs és Budapest gyalogos és kerékpáros fejlesztéseit mutatja be a főváros. Bécs gyalogos megbízottja is a helyszínen lesz, úgyhogy mindenképpen érdemes elmenni, mert egy izgalmas előadás lesz. Még egy valami eszembe jutott. A Bori szerep a BKK-nál, nagyon örültem ennek a kérdésnek, a megváltozott közlekedő képesség. Jól mondom? Nem, elnézést, ha rosszul mondom. Tehát azoknak a személyeknek, akik nehezebben vagy nem úgy használják a közlekedést. Most már, nem tudom, talán 1 vagy 2 éve van a BKK-ban ez a hozzáférhetőségi referens, úgyhogy érdemes őket egyre bátrabban a korábbi rossz tapasztalatok ellenére újra és újra megpróbálva megkeresni. Nekem ez a tapasztalatom a hivatali munkámból, hogyha elég sokan, elég gyakran írnak egy levelet, akár ugyanarról a helyszínről, vagy ugyanarról a panaszról, annak mindig nagyobb az esélye, hogy végül eljut abba a fülbe, ahova el kell jutnia. Tudom, hogy ez nagyon nehéz és sokszor megalázó és méltatlan, de nagyon bízom ebben, hogy akár Bori segítségével ebben előrelép a város. Úgyhogy köszönjük még egyszer, hogy eljöttetek, külön a résztvevőknek. Igen, és csak Ákoshoz még annyit fűznék hozzá, hogy ugye sokszor az a probléma, hogy
hogy az érintettek az illetékesekkel a háttérben leveleznek, és az egész nem a nyilvánosság előtt fut. Nincs reflektorfényben, ezért tudom ajánlani a járókelőt, ahol van erre egy külön kategóriánk, tehát hogyha ilyen típusú problémákkal találkozol, akkor azt a járókelő.hu-n be tudod jelenteni. Mi igyekszünk eljuttatni az illetékeshez, és innentől kezdve a diskurzus az nem a színfalak mögött történik, hanem a nyilvánosság előtt. Én már akartam a MÁV-nál egy fehér vezetőhöz eljutni, nem tudtam. Jó, még egyszer köszönjük szépen.